Sziasztok! Én Narien vagyok, és ez a manöken alkatú csontváz, akit az előbb láttatok, az is én vagyok. Láthatjátok, mennyire nagyon le vagyok fogyva. 7 éve küzdök egy rejtélyes betegséggel, amiről én úgy gondolom, hogy mint beteg, és mindazt, amit tapasztaltam ez alatt, szeretnék erről mesélni nektek. Egyrészt azért, hogy másoknak is talán a tapasztalataim segítenek megérteni ezt a betegséget. Másrészt azért, mert senki nem kérte, hogy erről beszéljek, teljesen pártfüggetlenül teszem. A betegségem fehérjevesztő szindróma. Vagyis a szervezetemben semmilyen fehérje nem szívódik be fel a bélből. És azért vagyok ennyire nagyon vékony, mert szépen a testem önmagát elkezdte elpusztítani, és lebontani. És az, hogy az egészségügy milyen, lehet szidni, lehet dicsérni, én próbálok lavírozni és megélni benne, de azt látom, hogy nagyon sok beteg nem mer beszélni, nem mernek szólni a betegek. A betegnek mindent csak el kell fogadni. Nem lehet véleménye, nem lehet hozzájárulása egy-egy döntéshez. És az az igazság, hogy ezt meg is értem egy súlyos daganatos betegség esetén. Mert nincs más választása. Egyféle protokoll alapján gyógyítják, hogy elfogadja, hogy nem tud mit tenni az orvos. De közben annyi visszásság van, és apró dolgok, amiket ki lehet javítani, és én úgy döntöttem, hogy én elkezdek erről beszélni. 7 év alatt a testem teljesen leépült. Csont és bőr vagyok, de a legnehezebb időszak az elmúlt 4 évem, amikor nem tudom mihez kötni, én máshoz nem tudom, mint akkor kaptam meg a Pfizer vakcinákat, elszabadultak akkor a testemben, úgy élek, hogy a tüdőm folyamatosan tele van vízzel. Vagyis 2 hetente csapolják a vizet a tüdőmből ahhoz, hogy valahogy túléljem, és várjam azt, hogy hát ha egyszer csak érkezik valahonnan valami vizsgálati eredmény, amivel be tudják azonosítani, hogy az alapprobléma hol lehet. És ugye járóbetegként nagyon nehéz időpontokat kapni. Elküldenek egy CT-re, vagy elküldenek egy PET-CT-re, mindenki tudja, hogy hónapok, akár egy fél év is a várakozási idő, mire készen van. És szépen ugye telnek a hónapok, évek, én így élek, egy pokolba. Tele van a tüdőm vízzel, lehajolni néha nem tudok, mert akkor egész biztos, hogy megölelgetem a betont. Tehát járni nem tudok, mert fulladok. Ennek ellenére megyek, csinálom az életem, nem akarok beteg lenni, hanem ez egy testi fiziológiás probléma. És én is tisztában vagyok vele, hogy minden betegség lelki eredetű. Tehát el fogom majd mesélni, hogy hány helyen küldtek engem pszichológushoz, pszichiáterhez, és hiába van meg a kiváltó stressz, hiába van meg a lelki ok, rettenetesen nehéz ezen változtatni. És úgy élek, hogy az egészségügyi pingpong minden kis bujrát már ismerem. Ugye az orvosnak van lehetősége arra, hogy azt mondja, hogy ő itt nem lát problémát, és menjek tovább. És ez így zajlik szinte évek óta. Immunológiára megyek, nincs teendő, menjen a belgyógyászatra. Belgyógyászatra megyek, nincs teendő, menjek a reumatológiára. Reumatológia, miért oda megyek, oda egyáltalán nem tartozik. És ezeket a köröket járom. És el fogom mesélni azt is, hogy orvos tímek előtt voltam, és vicc, amiket ott is mondtam. De nem szeretnék ennyire előre szaladni, mert egyszerre túl sokat nem is bírok beszélni. Én úgy gondolom, hogy ott fogom kezdeni, hogy beszélni kell arról, hogy mit jelent a protokolláris gyógyítás és a hippokratészi gyógyítás. Mert ezt érdemes
napjainkban külön választani. Nagyon köszönöm, hogyha meghallgattál, és figyeltél rám, és örülni fogok, hogyha velem maradsz. Sziasztok!